Nagy szeretettel köszöntöm a kedves televízió nézőket Szent András napján. November 30-a van, a hónap utolsó napja, és még előttünk áll az advent, és most kezdődne. Szent András az első apostol, akit meghívott az Úr Jézus Krisztus. Az első apostol, aki találkozott vele. Megtaláltam az Urat, és elvitte az ő testvérét hozzá, Pétert. Milyen mély volt, nem akart ő a központban lenni soha. Bár idősebb volt, mint a testvére, de mégis azt szerette volna, hogy egy közösséget építsen föl Jézus mellett. Milyen is volt az ő találkozása? Mikor találkozott vele is, azt mondta, hogy megtaláltuk az Urat, és megtaláltam az Urat, és elvitte az ő testvérét, akkor ezáltal is tudta, és fontosnak vette, hogy Jézus fontos neki. Hogy Jézus neki nagyon fontos. András, mi van benned, hogy ilyen nagy erőt adott neked, hogy oda mehettél? És hogy ilyen erőt kaptál? Én hiszem azt, és tudom, hogy ez az erő, amit téged képviselt, az nem hozzád, hanem az egész világot képviselte. Mert te, hogy elvitted Pétert, Péter lett az első pápánk. Ez az élet példa. Hogy ő felfedezte azt, hogy fontos neki Jézus. Hogy András tudta azt, hogy egészen addig a vértanúságig elkíséri és vele lesz, ameddig példát kap tőle. És mindig példát kapott. Kedves testvérek, annyira kell az élet példa a világban. Annyira kell ez a döntés. Annyira kell, hogy dönteni tudjunk, és ha döntünk, akkor azon az úton el is induljunk. Mennyi fiatal nem tudja az élet célját. Nem tudja, hogy mit szeretne a világba. Nem szeretne, hogy mivé szeretne válni. Ezt nem tudja, és nem is tudja elgondolni. Vajon miért? Hiányzik ez a találkozás? Hiányzik ez a megszólítás magától Jézustól? Hát nem. Jézus mindig megszólít bennünket. És Jézushoz most is közeledhetünk, mint Szent András is ezt tette. Ez az élet példát mindig eltanulhatjuk tőle. Jézus Krisztus nekünk a célunk, hogy őt kövessük mindenben. Szent András segít bennünket ebben. Hogy a mai jó példája szerint, hogy nem csak, hogy ő elment, hanem másokat is elvitt, legyen ez tanúság számunkra. Hogy mi, akik rátalálunk a biztos kikötőre, vigyük el másokat is oda. Van ott hely másnak is. Talál ott más is helyet. Nem lehetünk irigyek azért, mert nekem jó. Legyünk azért büszkék, hogy mást is el tudunk oda vezetni. Szent Pétert elvitte a testvére. Mi is vigyük el testvéreinket, addig, ameddig szolgálni tudjuk őket. Amen.